Hallo, ich bin Zoltán Király. Hallo, ich bin Lajos Csikós. Wir kommen von Ungarn schon ein Jahr. Wir sind hier in Szentendre zu machen unseren Traum, einen Blumenladen. Wir sind ein Paar schon 7 Jahre und wir haben Entschuldigung, wir sind zufrieden und zu starten hier unser neues Leben. Sie sind zwei Ungarn, die sich lieben, und in Ungarn die Probleme herrschen, dass man eben gleichgeschlechtliche Liebe verachtet und sie sich nicht mehr sicher fühlen. Und für uns in St. André ist es perfekt, dass wir ein neues Blumengeschäft bekommen, weil es ja in der Zeit, wo Sie angefragt haben, kein einziges Geschäft hier vorhanden war. Én szeretem Zoltánt, mert egy olyan embert ismertem meg benne, aki én nem tudom így hirtelenjébe elmondani, de annyira jószívű, annyira kedves, annyira meg tudja oldani a problémákat, akár legyen kicsi vagy nagyról, köztünk vagy mással, hogy le a kalappal előtte és a tenyerén hord. Tehát például nem tudok olyat kívánni, tehát olvas a gondolatomba, hogy én mit szeretnék, és miben tudna nekem segíteni, hogy jobb legyen. Tehát szeretem. Tehát mint ember, mint partnert, mint társat, minden téren. Ennyi. Tehát ő a világ nekem. Ezek igazi érzelmek, és hát nyilván az nagyon fontos, hogy miért vagyunk együtt, és miért szeretem Lajost, mert nekem meg ő az én világom. Ő elfogadta az előző világomat, és képes volt biztosítani számomra azt az új világot, amit most mi létrehoztunk, mert nyilván egyedül én ezt nem tudtam volna létrehozni. A magánéletben sem kívánhattam volna egy ilyen társat ennél jobban, mint amit kaptam a részéről. Az, hogy most már üzleti partnerek is vagyunk, mert hogy nyilván nagyon fontos volt ez egy előrelépés mind a kettőnk számára, hogy az üzletet megnyitottuk. Csodálatos nézni minden napjait, a csokrokat, amiket megcsinál, ahogy az úgy hoz mosolyt az emberek arcára, amikor meglátják az ő általa készített virágcsokrokat is. És nekem egy csoda, hogy minden nap én ezt látom. Minden perc jó vele, minden perc csodálatos vele. Nem egy ilyen álomfelhőben élünk, mert vannak nehézségek, de meg tudjuk oldani, és itt vagyunk egymásnak, és megfoghatjuk egymás kezét, és át tudjuk ölelni egymást, és ennél többre nem vágyunk. Csak hogy ez meglegyen nekünk, ezért mindent meg is tesszük, és szeretni is fogjuk egymás sokáig, remélhetőleg. Wie geht es euch hier jetzt in Österreich, auch mit eurer Liebe? Fühlt ihr euch wohl und sicher? Jól érezzük magunkat, és egy másik világba csöppentünk, egy másik világba kerültünk, mert itt azt kérdezik meg, hogy vagyok, nem azt kérdezik meg, hogy mi vagyok.
Nyilván egy új vállalkozás vagyunk, és újak vagyunk Szentendréban, és számunkra minden nap egy valami újnak a megtanulása. Számunkra ezek az ünnepek, ami például most húsvét előtt állunk, és az emberek nagyon kedvesek, és tisztában vagyunk azzal, hogy nem mindenki szeret minket. De nem nyilvánítanak úgy véleményt, hogy negatív véleményt, hanem bejönnek, és a mai napig, júniusi nyitásunk óta megkérdezik, hogy rendben vagyunk, jól vagyunk, hogy megy az üzlet, jól érezzük el magunkat, és ez csodálatos megélni. Hát épp a napokban beszélgetünk az egyik barátunkkal, és mondtam neki ezt az üzletet, és ő pedig felvetette azt, hogy ha most ezt Magyarországon, mint meleg pár nyitnánk, hát elképzelhetetlen lenne az, hogy most ugyanebben a szituáció, ugyanígy a felállásban meg tudnánk nyitni. Meg lehetne nyitni, de ott egész más szemmel néznének ránk, ha ott is kiderülne az, hogy mi egy pár vagyunk. És ennek nagyon örül, hogy itt minden további nélkül helyre tudott jönni az életünk. Wie war euer Alltag in Ungarn? Habt ihr zusammen gelebt? Később kezdtünk együtt élni, először csak összejárás volt, illetve én mentem el látogatóba Zoltánhoz. Én, ahol dolgoztam, ott nem lehetett felvállalni azt, hogy meleg vagyok. Utána, hogy összeköltöztünk, ott is elkezdtem dolgozni, de a munkahelyen ott se lehetett felvállalni. Ott is, tehát ahol laktunk, ott is csak a közeli ismerősök, barátok tudták azt, hogy mi egy pár vagyunk, hogy tőle járok dolgozni, hozzám megyek vissza a munkahelyről. Hattet ihr immer wieder Angst in Ungarn? Aztán mondanám, hogy fenyegetés ért volna minket, mert sosem kerültünk olyan helyzetben, nem mentünk olyan helyekre, ahol retorzítás ért volna minket. Életünkben nem vettünk részt egy Pride-on, mert nem mertünk elmenni. Nagyon sok ember elment, és büszkék lehetünk azokra az emberekre, akik elmertek menni heteroként, melegként, párként, akár egy Pride-ra, de nagyon, nagyon nehéz elmagyarázni azt, hogy a hétköznapi életben minden mozdulatra az embernek figyelnie kell, mert nagyon könnyen szidják az embereket, és akár fizikai támadás is lehet részben, meg megbélyegzik a kaput, a kerítést, bármit, csak azért, mert hogy ők többre tartják magukat nálunk. De konkrétan így, hogy most megfenyegettek volna minket, vagy megvertek volna minket, azért nem volt, mert elkerültük egész életünkben ezt a helyzetet. Wie war es generell für euch, wenn ihr darüber sprechen könnt, unter der Regierung mit Orbán? A politikát azt igyekeztünk minél távolabb tartani tőlünk. A 2000-es években, 2010-es években még nem volt ez egy élhetetlen ország. Ez nem szóltak bele az embernek a magánéletébe. Egy élhető volt. Nyilván, ahogy csatlakoztunk az Európai Unióhoz, bizonyos kötelezettségeket át kellett volna venni, amit a mai napig nem tettek meg. Nem véletlenül vannak meleg ismerőseink, akik külföldre költöztek, ahol összeházasodhatnak, ahol senki nem kérdezi meg, hogy miért vagy itt, vagy esetleg ti melegek vagytok. Itt megint visszatérnék arra, hogy ha most a kórházban a párodat meg szeretnéd látogatni, akkor nem fognak beengedni hozzám, mert nem családtag. Welche Erwartungen oder Hoffnungen habt ihr auf die Wahlen am 12. April in Ungarn? Egy változásra szükség lenne.
bármelyik oldal is győz, egy változásra szükség lenne, mert most az emberek egymás ellen vannak úszítva. Mondják azt, hogy nyilván van egy tábora a Fidesznek, nyilván van egy tábora a Tisza pártnak. Jelenleg a Tisza párt képes egy változást ígérni, azt nem tudjuk, hogy meg tudja-e valósítani. Hogyha most olyan kérdés merülne föl, hogy mennyire szimpatikus a Magyar Péter, én nem tudnék erre válaszolni, mert nem ismerem őt, ő nem tudott bizonyítani még semmit, úgyhogy megelőlegezni lehet a Tisza pártnak esetleg egy bizalmat adni, hogy akkor itt a lehetőség, ebből csinálj valami csodát, mert ma már úgy véljük, hogy Magyarországnak egy csodára lenne szüksége ahhoz, hogy az emberek visszatérjenek úgy a hétköznapokba, hogy most milyen országot kap meg, milyen költségvetés fog megkapni, milyen helyzetben fog ez az ország az ő irányítása alá kerülni, azt nyilván sejtjük, hogy nem lesz könnyű helyzetben. Egy pár napot alszunk, mégis megtudjuk ezt. Hát így zárásképpen mindenféleképpen szeretnénk elmondani azt az osztrák embereknek, hogy köszönjük ezt a befogadást, és mindenkinek hálásak vagyunk azért, hogy itt lehetünk, akik lehetővé tették. Azt mindenféleképpen szeretnénk elmondani, hogy a magyar emberek nem rosszak. Az, hogy most eljutottunk egy ilyen helyzetbe, hogy a választások miatt itt egy egymás ellen történő úszítások történnek, ez nem az egész népet képviseli. Reméljük, hogy mindenki megtalálja azt a békét, amire szüksége van. Egy szebb jövőt, egy jobb jövőt, egy nyugodtabb, egy békésebb jövőt, és hát nagyon bízunk benne, hogy a magyarok egymás között is meg fogják találni ezt a békét. Az, hogy megnyithattuk és itt lehetünk, az nagyon örömteli számunkra. Az, hogy megélhettük azt, hogy az emberek azt mondják, hogy végre hoztunk egy kis életet ebbe az utcába, és dicsérik az üzletünket. Karácsonykor azt mondták, hogy Szentendré legszebb kirakatát valósítottuk meg. Ennél több elismerés nyilván nem kell, ezért mi mindent megtettünk, meg is fogunk tenni, és köszönet mindenkinek, aki ehhez hozzátett valamit. Wollt ihr heiraten oder wie sieht es aus? Ist das euer letzter Schritt hier in Österreich, um richtig anzukommen für euch? Én azt nem tudtam, hogy külföldi állampolgárként megházasodhatok-e bárkivel végeredményben. Ezzel nem voltam tisztában, nem tudtuk. Természetesen viccesen, érintőlegesen már beszéltünk erről, de miután nem tudtuk, hogy lehetőségünk van rá, ezért nem is volt úgymond téma ez a kettőnk kapcsolatában. Nyilván reméljük, hogy eljön ez a pillanat, és felhúzhatjuk azt a gyűrűt egymás ujjára, és onnan megyünk akkor tovább.